A Pozsonyi úti német tagozatos általános iskola Halasi Olivér kétszeres olimpiai bajnok, háromszoros Európa bajnok nevét vette fel május 5-én. Az intézmény szeptember 1-től viseli majd hivatalosan is az újpesti sportoló nevét. Névadó ünnepséget tartottak a német tagozatos általános iskolában. A jelenlévőket Orbán Ildikó, az iskola igazgatója köszöntötte. Beszédében kiemelte, Halasi Olivér személyében sikerült megtalálni azt a névadót, akire felnézhetnek a gyerekek. Ezt követően Wintermantel Zsolt vette át a szót. Amikor nevet adunk valaminek, egy helynek, egy intézménynek, ami a közösségünk számára fontos, akkor azzal voltaképp azt mondjuk meg, hogy kik vagyunk, mik a közös értékeink, amelyek összekötnek minket, kikre nézünk föl, kire és mire vagyunk büszkék. Ettől leszünk közösség. Az iskola a névfelvétellel egyidejűleg az olimpiai iskolákhoz is csatlakozott 24-ként. A tagságot szimbolizáló olimpiai zászlót dr. Jakabházyné Mező Mária, a Magyar Olimpiai Akadémia főtitkára adta át az iskola igazgatójának. Ezt követően az iskola zászlón, mely minden fontos esemény emlékét őrzi, dr. Halasi Ilona, Halasi Olivér lánya helyezte el a névadó ünnepség szalagját. A kiváló sportolóról a család régi barátja Csóti György országgyűlési képviselő osztott meg egy 1931-es történetet. Az ünnepség folytatásában a diákok a régi idők tornaórájával és zenés táncos műsorral készültek. Halasi Olivér nagyon nagyszerű ember volt, azt hiszem valamennyi közoktatási intézmény büszkén tűzhetné zászlajára azokat a tulajdonságokat, amikkel Halasi Olivér fel volt ruházva. Olyan névadónk van, akire azt hiszem valóban büszkék lehetünk. Most nekünk kell majd azon dolgozni, hogy megfeleljünk annak, hogy Halasi Olivér nevét vettük föl, és a mi gyerekeink is olyanok legyenek, mint ő volt. Büszke, bátor, okos, ügyes, szorgalmas. A névadó ünnepség részeként az iskolában Halasi Olivér emléktábláját is felavatták. Nekünk ez azt jelenti, hogy az ő élete nem múlt el olyan fiatalon, 37 évesen, hanem tovább él. És főleg, hogy most gyerekek kapták meg ezt a nevet. Ebben reménykedem, hogy az ő nevére még talán ezeknek a gyerekeknek az unokái is emlékezni fognak.